Szeretettel üdvözlök mindenkit a kertemből. Arra gondoltam, hogy összeállítok egy olyan videót, ami nagyon kezdőknek segít, hogy a palánták kiültetése után mi az, amit esetleg tudni kell, vagy figyelni kell. Hát akkor következzen. Most elsőnek a petrezselyem. Hát ha mindent jól csináltunk a tavasszal, akkor mostanra már elég nagyocska a petrezselymünk. Igen ám, de a nagyon sűrű vetés miatt hamarosan, 1-2 hét múlva nagyon sűrű lombfelülete lesz, nehezebb átlátni. Azért azt szoktam, hogy így május közepén elvégzem az első ritkítást, a második ritkítást azt egy hónap múlva, körülbelül június közepén végzem el. Ha nem teszem meg, túlságosan sűrű lesz, besűrűsödik a lombja, levegőtlen lesz, és elkapja mindenféle gombabetegség. Petrezselyemnek, sárgarépának egy csomó gombabetegsége van, liszthalmat, alternária, szeptória, tehát rengeteg probléma. Tehát az első ritkítás az úgy kell kinézzen, hogy az ilyen nagyon sűrű részeket, azokat kiritkítjuk, és a közé növő apró gyomnövényeket is kihúzgáljuk, azokra sincs szükség. Nem kell nagyon sajnálni, ki kell szedni, nem lesz jó, ha túl sűrű marad. Tehát én tudom, hogy nehéz, szívvel teszi meg az ember, de meg kell tenni. A letépett petrezselyemeket, a kiszedett petrezselyemeket viszont fel lehet használni, akár szárítani is lehet, és fűszernek elraktározni. Tehát a távolság, amit ilyenkor meg szoktam hagyni 2 petrezselyem között, az egy ujjnyi. Ez azt jelenti, hogy körülbelül 2 cm. Ami pluszban van, azt kiszedem. Tehát ezt próbálom lekövetni. Itt is megmutatom a következőt. Ezt kiszedem, és akkor mindig körülbelül 2 cm marad, ugye ez lesz a következő, de már ami túl közel van, azt kiszedem. És így tovább. Megpróbálom elérni azt, hogy körülbelül egy ujjnyi távolság legyen 2 petrezselyem, illetve 2 sárgarépa között, mind a kettőnél ugyanaz a politika. És időközben, ha gyomnövényt látunk, akkor azt is kiszedjük, és valami olyan helyre tegyük le, ahol száraz a föld, hogy a gyökere kiszáradjon. Következő dolog a burgonya. A burgonya, ha eléri körülbelül, a tenyeremhez képest látszik, a 20 cm-es magasságot, el kell végezni az első földdel történő feltöltését. Ez azt jelenti, hogy egy kupacot képezünk kapa segítségével a burgonyára, és körülbelül ennyit hagyunk ki belőle, ami a kezem fölött most van. Minden, ami a tenyerem alatt van, az föld alá kerül. Hát ennél a tőnél most elvégzem, és akkor megmutatom, hogy néz ki utána. Na hát így néz neki a burgonya, ugye ez volt, és ez lett. Ezt hívják feltöltésnek. Ezt többször kell elvégezni, tehát most, amikor megint lesz egy arasznyi magas a burgonya, akkor még egyszer feltöltöm majd. Ez is egy nagyon fontos művelet, hát sokkal több burgonyát tudunk így betakarítani. A harmadik dolog a paradicsom. Ha kiültettük a paradicsomot, akkor a hónajjakban, a levél hónajjakban megjelennek az első hónajhajtások. Ilyenkor el kell döntenünk, hogy hány száron fogjuk felvezetni a paradicsomot. Egy vagy több száron. Ha több száron szeretnénk felvezetni, akkor néhány hónajhajtást meghagyunk. Én például a paradicsomot 2 száron szoktam felvezetni, zsinegen, ahogy azt már többször mutattam. Ezért mindig a legalsó hónajhajtást meg szoktam hagyni, de a fölötte levőket már kitöröm, mert nincs többre szükségem, csak egyetlen egy hónajhajtásra. Na most, vannak olyan paradicsomfajták, amik önmaguktól is elágaznak ketté. Ez jellemzően általában fajtája válogatja, de vannak tipikusan olyan fajták, amik ketté válnak maguktól, és ott egy picit másképp is néz ki a hónajhajtás, ezt megpróbálom megmutatni. Az ilyen fajtáknál, tehát látjuk, hogy itt a
a levél hónajban jelenik meg, míg itt egy kicsit másképp néz ki az egész, tehát nem pont a levél hónajban, hanem egy kicsit itt ki is szélesedik a szár. Ilyen esetben jobb, hogyha inkább ezt tartjuk meg, és a lentit szedjük ki. De ez fajta válogatja, tehát vannak olyan fajták, amik erre hajlamosak, és gyakran megesik velük. Megmutatom egy másik paradicsomon is. Itt van például ez. Ezen is látható, hogy itt van egy normális hónajhajtás, de itt feljebb önmagától ketté ágazik a paradicsom. Tehát ezeknél a fajtáknál inkább azt részesítem előnyben, hogy ahol önmagától két erős elvállás jelentkezik, azt tartom meg arra, hogy felfuttassam. És minden más levelet, ami lentebb van, és a földre leérhet a vége, azt lecsípem, nincs rájuk szükség, tehát nem tartom meg csak a felső részt. Ugyanezt itt is megmutatom, tehát a lenti levelet, ami lentebb van, mint ez a bizonyos elvállás, és leérhet a földre a vége, mert hosszú, főleg ilyen szeles időben, mint most, ezeket a körmöm hegyével lecsípem, ami leérhet. Ami nem érhet le, azt nem. És innentől fogva lassan elkezdünk gondolkozni a kordon építésén. No, zeller. A zellert, mikor kiültetik, és mondjuk először ültetnek zellert, megijednek. Ugyanis amikor kiültetik, a palánták levele eldől és elsárgul. Úgy, ahogy például itt látható, vannak olyan levelek, amik eldőltek és elsárgultak. Ez egy teljesen normális folyamat. A zellert, amikor kiültetjük, a legtöbb esetben, az esetek 90%-ában a palántakori leveleit eldobja. Ezek el fognak feküdni, és szép lassan visszaszáradnak. Sokszor megijednek, és esztétikai okokból letörik ezeket a bizonyos leveleket. Ez a palántának volt a levele. Ezek már azok a levelek, amiket már a növény itt hozott a kertben. Ha ezt letépjük, akkor azzal rosszat teszünk az ellernek, hiszen ő most a növekedéséhez ebből a levélből bizonyos anyagokat képes visszavenni, és felhasználni az új lombozat, a végleges lombozat elkészítéséhez. Legyünk türelemmel, ezek a kidőlt levelek el fognak satnyulni, úgy, ahogy például ez itt, teljesen elszáradnak, és ebben az esetben már el lehet őket távolítani, de addig hagyjuk. Amikor a palántakori levelek mind visszaszáradtak, és már le is szedtük őket, akkor viszont utána már csak arról kell gondoskodnunk, hogy folyamatosan nedvesen tartsuk az ellert, illetve amikor már gumóképződés beindul, majd odább egy kicsit, akkor a külső leveleket néha letépjük, például ételekhez, és ezáltal a gumóképzést segítjük. Gyorsítjuk, és nagyobb szebb gumónk lesz télre. Padlizsám. Padlizsánt, ami után kiültetjük, nagyon jellemző rá, mert érzékeny a változásokra, hogy a palántakori levelek, amiket például ott látunk, egy picit kisárgulnak. Tehát a színük az új levelekhez képest, remélem látszik, hókább, sápadtabb lesz. Ez egy teljesen normális folyamat. Ettől se kell bepánikolni, ez nem jelenti azt, hogy betegek. Hirtelen erősebb napot kapnak, mint amihez a folyamatosságban szokva voltak. Tápanyagellátás, vízellát, minden más, szél. Tehát ez teljesen normális, hogy néha nagyon apró, például itt is ilyen kis mismások megjelennek a leveleken. Nem kell bepánikolni, ez nem betegség. Ez egy sok hatás, amit a növény átélt, de mint azt látjuk, már rendeződnek ezek a problémák, és az új levelek már teljesen élénk zöldek. Látjuk, hogy már kezdenek megjelenni a virágok is, sőt már valamelyik virágzik is, sőt azt hiszem olyan is valamelyiken padlizsán kezd nőni. Ilyenkor viszont nagyon fontos néhány dolog. A padlizsán megpróbál bokrot nevelni. Ezt nem igazán kellene neki hagyni. A tövén, ha megnézzük, mindig egészen alulról jelentkeznek már ilyen hajtások. Ezeket le kell csípni kíméletlenül, mindegyiket ott is lecsípjük, és a nagyon lent jelentkező hónajhajtásokat is kicsípjük. Körülbelül
egy arasznyi magasságban már meghagyhatunk egy-egy hónajhajtást, hogy elbokrozzon. Erre nincs egy konkrét előírás, nem olyan, mint például a paradicsomnál. A paradicsomnál ott tudjuk ugye, hogy szinte minden hónajhajtást kiszedünk, csak ha szeretnénk több száron vezetni, akkor nem. A padlizsán esetében meghagyhatunk hónajhajtást, tehát hagyhatunk neki valamennyire lehetőséget arra, hogy elbokrozzon, de ezt tényleg szemre csináljuk. Tehát mindig megpróbáljuk azt elérni, hogy amikor már lesz egy koronája, az legyen nagyjából szellős, járja át a levegő, de ugyanakkor legyenek persze ágak is, tehát veszők is, amiken termést hoz. Tehát így hagyjuk, egy ilyen egyensúlyt próbálunk meg szemre, érzés alapján elérni a padlizsánnál. Káposztafélék, káposzta, brokkoli, karfiol. Ugye mutattam módszert arra, hogy hogyan lehet a csigákat és a levélbolhákat távol tartani. Nem állítom, hogy 100%-osan, de azért, ha megnézzük, a levelek nem igazán vannak megcsócsálva. Itt-ott biztos, ha nagyítóval nézem, akkor találok néhány lukat, de abszolút elfogadható szinten. Ezeknél egyetlen egy dologra kell ügyelni, attól a perctől fogva, ahogy megindultak. Egyrészt gyomlálás, tehát az összes ilyen egy jó eső után, most volt egy eső, kikelt apró gyomot, egész egyszerűen kézzel ki kell húzgálni. Soha ne várjuk meg, amíg nagyra nő. Ha ilyen pici korba kihúzgáljuk és a földre dobjuk, lehetőleg egy száraz felületre, pillanatok alatt elhal, és nem szükséges a földet megbolygatnunk, sőt, még ilyen nagyobb gyökereket is ki tudunk ilyenkor húzni, egy jó eső után a legjobb gyomlálni. Apropó, visszatérve, ez igaz az egyelésre is, sárgarépát, petrezselymet, ha egyelni akarunk, egy jó eső után a legjobb, illetve ha nem, akkor érdemes előtte belocsolni. Na most ezeknél, tehát a káposztafélék esetében arra kell ügyelni innentől fogva, hogy mindig legyen egy kicsi nedvesség a földbe, mindig folyamatosan. Tehát ne tacsogjon a vízbe, de mindig egy picit, tehát ha félrehúzom, akkor látszani fog, mindig egy picit legyen nedves a föld, minimálisan. Nem kell tocsogjon, de folyamatosan. Hagymák. Nos, hagymák esetében arra kell ügyelnünk, hogy mindig tartsuk szemmel a hagyma levélzetét, tehát ezeket a leveleket. Mit figyeljünk rajta? Ne sárguljon a vége. Ha a levél vége sárgul, az igazából két dologtól lehet. Az egyik az a nem megfelelő nedvesség, tehát vagy túl sok a víz, vagy túl kevés a víz. Olyankor a hagyma vége elkezd sárgulni. A másik pedig, hogy valamilyen gombabetegség megtámadta. Leggyakoribb szerintem az alternária, de hogyha foltokat is látunk a levélzeten, tehát végignézzük a levelet és foltos, akkor simán lehet peronoszpóra is, vagy más. Ilyen esetekben már elég nehéz valamit tenni a hagymával. Ezért tudom, nagyon furcsán hangzik, de vannak bizonyos növények, amiket érdemes bordói lével lefújni. Tudom, a bordói lé az valamilyen szinten, hát ugye vegyszer, de biológiai gazdálkodásban is elfogadott. És én minden évben a burgonyát, az uborkát, a hagymát bordói lévvel szoktam fújni megelőzésképp. Mindenkinek ajánlom, ha nem akarunk meglepetéseket, hogy érdemes legalább egyszer, vagy akár kétszer a szezon folyamán lefújni a hagymát. Még visszatérve arra, hogyha öntözésből fakad a sárgulás, itt is próbáljunk meg ne túl sok vizet egyszer, de folyamatosan enyhén nedvesen tartani a talajt. Ugyan locsoló csepegtető rendszer erre a legalkalmasabb. A táplálása is okozhat gondokat. A hagymát táplálni én egy biológiai lötyivel szoktam, már mutattam egy videóban, most már azóta megérett, hát talán most is megmutatom. No, ebben a hordóban van a csalántrágya és csirke trágya keveréke.
Nem sokára most már meg fog érni. Már lehet használni, de még nincs teljesen megérve. Tudom, nem guszta, de ez az egyik legjobb trágya a földön. Ugye ebbe csirke trágya van, tehát tyúk trágya, és csalán. Látjuk, hogy a tetején hab van. Ez a hab azt jelzi, hogy még nincs készen teljesen a trágya. Egy ilyen jellegű trágya, amikor teljesen elkészül, akkor a hab eltűnik. Azért, mert ez egy erjesztéssel készülő trágya, és az erjesztéssel készülő trágyákban szén-dioxid keletkezik, ahogy dolgoznak a gombák. És akkor lesz teljesen kész, amikor már nem keletkezik szén-dioxid, tehát amikor eltűnik ez a bizonyos hab a tetejéről. Ennek még szerintem körülbelül egy hete van hátra. Ebből szoktam egy, de inkább 2 darab ilyen literes csuporral a locsolóba, az öntözőkannába önteni, a 8 liter vizet mellé, tehát teleöntöm vízzel, és azzal szoktam locsolni. Nagyon sok mindent, például a hagymát is, és hát nagyon szépre szoktak nőni a hagymák, de majd idén videóban mutatni fogom. Következő dolog, amit megmutatnék, az a spenót. Hát itt is hajlamos a gyom közötte felütni a fejét, természetesen gyomtalanítani is kell, de bevallom őszintén nem szoktam. Olyankor húzogálom ki a gyomokat, amikor szedem a spenótot is. Amikor a spenót beindul és elkezdenek ilyen szép nagy levelek megjelenni rajta, akkor szedni kell. Körülbelül 3, max. 4 naponta le lehet szedni a leveleket. A nagy leveleket szoktam letépni, ezt így frissen salátába, de főzeléknek is, bárminek használható. És ugye szedéskor feltárulnak azok a kis megbújt gyomocskák, amik a növények mellett fejlődnek ki. Ezeket ilyenkor szoktam kihúzgatni. Tudni kell, hogy a spenótot minél gyakrabban szedjük, annál későbben fog maxárat hozni, és annál gyorsabban nő. Tehát érdemes 3-4 naponta megszedni a spenótot, nagyon könnyű elraktározni. A leszedett leveleket fővésben, forró vízbe, tehát a tűzhelyre teszek egy edényt, abba a vizet teszek főni, és a leszedett, megmosott leveleket beledobom 1 percre, egy pillanattal se több, 1 percre beledobom, ez inkább csak egy erős forrázás. Ezután szűrőkanállal kiszedem, a szűrőben hagyom kihűlni, és nem is kell összevágni semmi, zacskóba teszem, kilapítom, olyan lesz, mint egy levél, és így a fagyasztóban nagyon könnyen eltárolható. Jövő tavaszig vitamindus spenót főzeléket tudunk belőle készíteni. Nem kell bele semmiféle más anyag, tehát só vagy bármi más. 1 perces forrázás, leszűrés, teljesen kihűlt, elzacskózni, elfagyasztani. Szabadföldi paprika. Ugye ez a szabadföldi paprika, ez is ki van már ültetve. A szabadföldi paprikánál annyival másabb, mint a fóliaházas paprikánál a helyzet, hogy ezt nem szoktam metszeni. Tehát a szabadföldi paprikánál hagyom, hogy minél nagyobb lombja nevelkedjen a paprikának. Tényleg nem nyúlok bele, esetleg majd késő nyáron, ha már nagyon-nagyon el van burjánzva esetleg, és esetleg mondjuk szükség van valamilyen beavatkozásra, akkor egy minimális mennyiségű ritkítást elvégzek rajta, de általában a szabadföldi paprikát egyáltalán nem szoktam metszeni. Szükség van az árnyékra, az árnyékolásra, hiszen ez az árnyék fogja megvédeni a paprikának a termését a napégéstől. Nagyon-nagyon fontos, hagyjuk bokrozni, hagyjuk, hogy szépen fejlődjön, hagyjuk, hogy lombot fejlesszen, mert csak ebben az esetben lesz jó minőségű szabadföldi paprikánk, ugyanis mostanában a nap olyan erősen tűz, hogy az már nagyon-nagyon megviseli ezeket a növényeket. Nos, a fóliákban levő paprikákkal már egész más a helyzet. Ugye itt sokkal jobban fejlődnek, jó az időjárás, kellemes meleg van. Legtöbb paprikán már ilyenkorra megjelennek a paprikák. És ilyenkor el kell kezdeni az úgynevezett csípkedést. Ez mit jelent? Tehát a paprikákon is jelennek meg hónajhajtások, itt a saláta kicsit eltakarja, meg a szárán ilyen kis hajtások.
Ezekre nincs szükség, ezeket mindet le kell szedni róla, és a hónajhajtásokat is. Egy adott ponton a paprika elágazik. 2 vagy 3-ba szokott általában elágazni, nagy ritkán 4-be. De igen gyakori például, amit itt is látunk, hogy 3 darab szárra ágazik el. Ilyenkor újra csak el kell dönteni, pontosan úgy, ahogy a paradicsom esetén, itt véletlenül megsértettem az egyik levelet, hogy hány száron szeretnénk felfuttatni. 1, 2 vagy 3 száron. Én úgy tapasztaltam, hogy itt megint csak, mint a kinti paradicsomnál, azt is 2 száron szoktam felfuttatni, itt is 2 száron szoktam felfuttatni a paprikát. Ez azt jelenti gyakorlatilag, hogy az elágazásnál 2 elágazást meghagyok, a harmadikat lecsípem. Ezt a munkálatot nem most fogom elvégezni, egyelőre ez tényleg csak ilyen magyarázati célra, tehát itt is látjuk, ahogy elágazik, és lesz olyan elágazás, amit levágok. Tehát itt meg fogom hagyni ezt, és ezt a harmadikat innen hátulról, ezt le fogom csípni. És minden ilyen hónaj növekedést szintén lecsípek. És innentől fogva majd fel lesz kötözve, és gyakorlatilag 2 zsinegen fogom a paprikát ezen a 2 száron felnevelni. Az első paprikák, ahogy látjuk, már jelennek meg. Sokan úgy gondolják, hogy ezeket nem szabad. Én úgy gondolom, hogy ha a föld jó minőségű, kellően meg van trágyázva, és van tápanyag a földben, akkor semmi szükség arra, hogy az első paprikákat lecsípjük, sőt, örüljünk neki, és fogyasszuk majd jó egészséggel, hamarabb, mint a többiek. Ez nem fogja visszafogni a paprikát, tehát ez nem igaz. Ez csak akkor igaz, hogyha rosszak a körülmények, és nem tud a paprika növény megfelelően fejlődni. No hát mára ennyit. Ezek azok a munkálatok, amiket májusban mindenkinek ajánlok. Köszönöm a megtisztelő figyelmet, viszontlátásra!